Sziasztok, Zsolti vagyok. És ez nincs bedugva. Sziasztok, Zsolti vagyok, és ez itt újra a Konzolmajom Games. És a mai videónk témája pedig nem más, hogy mennyit ér a PlayStation konzolom. Ugye a csatorna fő profilja a retro konzolok jelenleg, de hozzáteszem, hogy úgy néz ki, egy kicsit profilbővítés fog történni, mert sajnos a retro konzol téma egy nagyon szűk réteget érint, így majd későbbiek folyamán ezen egy kicsit tágítunk, de nem akarok nagyon olyan témákba belemenni most, ami nem ide tartozik, de a fő profil jelenleg a retro konzolok és azok adásvétele, cseréje, gyűjtése, játékai cseréje, gyűjtése és adásvétele. Kb. Így ennyi, meg ugye egy kis retro konzol történelem, ami belefér, de gyakorlatilag az egész massza még ilyen formálódó dolog. Amit viszont most fontos, hogy elmondjak, mert nagyon sok csoportban látom, hogy sokan túlárasztok PlayStation-öket, azaz, hogy látok olyan retro konzolokat, nem csak a PlayStation jár így, hanem mindenféle retro konzol, amelyik egy olyan árkategóriába van belőve, amit soha a büdös életben nem fog elérni. El is magyarázom mindjárt, hogy miért. Attól, hogy egy bizonyos dolog már úgymond 20, 22, 23 x éves, és belépett úgymond a retro kategóriába, nem fog aranyat érni. Bármi borzasztó kimondani, ennyi erővel egy 20 éves kávéfőzőt is hirdethetnénk 25, 40, 30 x millió 100 ezer forintokért, mert hogy retro, de mivel tömegtermékről van szó, hiába régi és egészben van, van egy bizonyos árszint, ahová be kell helyezni, és ez ugyanígy van a retro konzoloknál is, és jobb ezt átrágni, mielőtt kényelmetlen vitákba mész bele, hogy már pedig ez bika ez, ennek mindene megvan, meg már újra ki is adták, minibe meg, mit tudom én, nem, ne győzködjél senkit, aki otthon van ebben a témában, pontosan fogja tudni, hogy a te retro konzolod kb. Milyen árkategóriát képvisel az alapján, hogy néz ki, milyen tartozékai vannak meg milyen egyéb cuccokat tudsz mellé biztosítani, játékvezérlő, esetleg dobozban tartozó minden egyéb cucc, stb. De hogy érthető legyen, majd itt szépen átrágjuk, hogy mik azok a kategóriák, amelyik úgymond persze csak felszínesen, mert ugye én még kezdő gyűjtőnek számítok, és gyakorlatilag a csatorna is azért jött létre, hogy lássátok azt, hogy milyen beszerzéseim vannak, és hogyan szerzem be, de azért jó lenne tisztázni, hogy hogyan árazzunk be egy retro konzolt, mert tényleg borzalmas árakat lehet látni a Facebook Marketplace-en és bizonyos csoportokban is, meg a bizonyos online piac tereken is. De vegyük alapul most ugye a PlayStation-t, majd ki fogunk térni más konzolokra is, de most a PlayStation-t vesszük, mert ugye gyakorlatilag nekem ebből van most itthon a legtöbb, és ebből tudok lényegi tartalmat csinálni. Szóval van otthon egy ilyen PlayStation modelled, amit valaki PSX-nek hív, valaki meg PlayStation Fat-nek, de nem is ez a lényeg, szóval van otthon egy ilyen modelled, és ezt szeretnéd értékesíteni, vagy szeretnéd megtudni, hogy gyakorlatilag őrizgeted otthon, és mennyibe is kerülhetne ez, hogyha értékesítésre szánnád. Szóval van otthon egy ilyen modelled, de nincsen hozzá semmilyen tartozékot, csak így a gép.
konkrétan állapotával tisztában vagy, hogy működik, de mivel nem tudod demonstrálni, és azzal se vagy tisztában, mert már annyi idő eltelt, hogy rakattál bele chipet, vagy normál állapotban van, egy ilyen gép olyan 3000 forint környékén megy el. Tudom, egy radikális állat mondtam, de inkább ilyen arany középutat jelöltem meg, mert igen, el tudod adni 5000 forintért, de akkor nagyon más bizniszed kell, hogy legyen, vagy éppen olyan vevőt kell találnod, aki megadja érte az 5000 forintot. De 3000 forintért biztos elmegy mindenféle tartozék nélkül. Miért mondtam 3000 forintot? Azért, mert ez nem egy limitált darab, nem is számít akkora ritkaságnak, rengeteget adtak el belőle, igaz, vannak olyan modellek, amiket kifejezetten keresnek, én is keresem azt a típust, amelyiknek itt még RGB csatlakozója van, mert az olyan érdekes nyalánság, de nem ért tőle többet. Szóval egy ilyen konzolod állapotától függően persze, de úgyis meg fogod subickolni, hogy rendbe tedd, de a sárgulással nem tudsz mit kezdeni, akkor ilyen 3-tól 5000-ig fogalmazzunk így, 3-tól 5000-ig tudod értékesíteni a neten, de 5000 már az akkora teteje, hogy az már nagyon fent van. De ha véletlenül nem ilyen modelled van, hanem PlayStation van modelled, na, ezekkel van a legnagyobb probléma. Az előző modellel az a jó, hogy az belső tápos, nem lacafaca, bedugja valaki, bekapcsol, megy, nem megy. Szóval, de ha egy ilyened van, ez külső tápos, és hiába szép, hiába nem csinálja azt, amit szeretnék ilyenkor, mondjuk nem a bekapcsoló gombot kellene nyomkodnom, akkor hiába működik a CD tálcája, hiába működik minden alkatrésze, vagyis te azt állítod, hogy működik, de valójában állapotáról fogalmat sincs, mert kell hozzá a külső táp, hogy tudja valaki működtetni. És az ilyen cuccok beszerzése, elmondom, nem egy egyszerű dolog, főleg, hogy jó is legyen az a táp. Szóval egy ilyet, hogyha tartasz otthon a fiók mélyén, és nincs hozzá tápod, ő a 2500 forintos kategória. Ha nagyon szép patika állapotban van, és tisztában vagy az állapotával, hogy ez működik, és garanciát is válasz érte, akkor talán megüti a 3-4000-es kategóriát, hogyha tényleg patika állapot. Ugye ő se a legszebb, neki is a gombja néha beragad, szóval őt abban az árban is vettem, hozzáteszem 2500 forintért. Hál' Istennek kiderült róla, hogy a fej minden oké, de kell rá szépítgetés, de pontosan annyit ér, amennyit fizettem érte, 2500 forintot így. Hogyan tudok kilépni abba a kategóriába, hogy nagyobb pénzt el tudjak kérni? Ugye, hogyha otthon turkálsz, mert biztos a fiókod mélyén lapult egy ilyen konzol, hogyha nem tudod, hol vannak a zsinórjai, én biztos megkeresném legalább a tápot, hogy tudjam üzemeltetni, és tudjak róla olyan képet készíteni, hogy bekapcsol, és ez a zöld LED világít, akkor már megütöd azt a kategóriát, hogy működik, és ha megvan az átjátszó kábele, és tudsz már róla képet készíteni, akkor egyből elérted azt, hogy tadá, működik, elértem az 5000-es kategória alját, és ha netán van otthon egy próba lemezed, nem kell hozzá patika lemez, egy demo lemez is jó, és demonstrálod azt, hogy működés oké, de vezérlő az nincs, akkor legprimőrebb esetben ki tudod alkotni az 5000 forintot rá, és én ilyenekért szívesen adok 5000 forintot, amikor megvan az a két vezeték, amivel el tudom indítani, és a PlayStation van szintén ugyanez a kategória.
legyen meg a külső táp, meg az a vezeték, amivel rá tudod kötni a tévére, és már 5000 forintba léptél. De hogyan tudnák még többet kisajtolni az otthon rejtőzködő retro konzolomból? Kell hozzá egy kontroller. Mert ugye kontroller nélkül nem tudnak játszani az emberek, nem is tudnak lépkedni a menübe, és itt is megszabja az árkategóriát az, hogy normál PlayStation joystickod van, azaz az első szériás, így jöttek ki az első szériás PlayStation-ök, hogy ilyen joystickot adtak hozzájuk. Kényelmes, frankó kis joy, a D-padja is nagyon fasza, a gombja is nagyon tuti, a hangja is jó, én nagyon szeretem ezt a fajta joystickot, de milyen ár részt tud ezt képezni, hogyha egy darab van a konzolod mellé. Hát az 5000 forintos kategóriából így a 7500 forintig menő kategóriáig tudod ellökni egy darab joy-jal, mert ugye itt is függ az állapot, gombok működnek-e, start select működik-e, felső gombok működnek-e, és a zsinór gyakorlatilag milyen állapotban van. Hála Istennek, ő teljesen korrekt állapotú kis joystick, neki semmi baja nincs, el is van téve, be van spájzolva, hogy nekem legyen egy ilyen típus, bár jobban kedvelem a DualShock-os rezgő joyokat, meg azokat a joyokat, amelyiken van analóg. Most hirtelen nem tudom megmondani, hogy minden analógos DualShock-os-e, de ez megint modellfüggő, azt hiszem, de ha a butaságot mondok, majd kijavítatok. Ott a komment szekció, írjatok oda nyugodtan. De ha már így emlegettük, és tényleg a 7500 forintos árkategóriából föl szeretnénk csúszni, oda 8-9000 forint környékére, ahhoz már ilyen legalább egy darab joystick kell. És még mindig ilyen csúszkálósba, de 5000-től olyan jó, meg 8000 forintig fel tudod lőni az árat, hogyha van hozzá egy ilyen joyod. Önmagában a joystick szerintem jobban értékesíthető, mikor előkerül a polcból. Egy analógos joystick olyan 3500 forintért megy el. Egy analógos. A másik olyan 2500 forint, de ezek csúcsárak, ezek már a kimaxolt árak, erre már nem tudsz rátenni. Ugye itt is függ az állapot, tiszták-e, sárgultak-e, működnek a gombjai, daddara, ezt végig kell venned, de mondom, 3500 meg 2500 forint környékén mozognak ezek a csajok, akkor lennének drágábbak, ha egy ritka, esetleg limitált szín vagy limitált külsejű joystick lenne. Úgyhogy a joystickokról ennyit, de hogy mutassak egy rossz példát is, a 2000-es kategória, vagy inkább 1500-2000-es kategória az ilyen joystickok. Látjátok, hogy itt ez az analóg, ez totál be van sárgulva, a joystick eleje is be van sárgulva, a joystick hátulja az gyári színű, van itt egy kis fittyenés, már mondjuk nem látszik annyira, de ez a joystick egy kicsit így szokott maradni, mikor milyennyi van, de most ugye fel szeretném venni, és ezért nem produkálja, de a lényeg az, hogy ilyen állapotú joystickot ne próbálj meg 3000 forintért értékesíteni. Ez nagyon kaka állapotban van ahhoz, hogy ilyen árat elkér érte. Ő pontosan alkatrész kategória, meg a fehérítésre szánt kategória, azaz, hogy ha nagyon max, hiába analógos, akkor is 2000 forintnál nem ér többet. Ennyit ér, ez az ára. Ő se egy limitált darab, belőle is rengeteget gyártottak, szóval ő 2000 forint plusz postába tud elmenni, viszont ha
mellé társítod a PlayStation, van ott mellé, legalább annyival jó, hogy van kontroller, de látjátok, ugye így kellene festenie, és így néz ki, kb. 1000 forintot tud emelni az áron. De mi az, ami meg tud dobni egy konzolt, egy PlayStation 1-es konzolt, hogy ki libbenjünk ebből a 5-7-6-6,5-8 ezer forintos kategóriából, az pedig egy Duncan. Ő egy patika darab, hál' Istennek minden gombja működik, zsinórja egyben van, az előző PlayStation 2-es Retropunk index képen szerepel is, nagyon jól működik, van hozzá egy Time Crisis 1-em, szeretek is vele játszani. Mennyit tud dobni ez az áron? Elmondom, nagyon sokat, mert egy ilyen pisztoly jelenlegi ára, a jelenlegi, hozzáteszem, tényleg maxra járatva 6500 forint. Szóval, ha van egy ilyened, a kótyaveki hánya vetett konzolod mellé, belecsúszol abba, hogy 12000 forintot el tudsz kérni, mert van mellette egy ilyen pisztoly. Ha játék van mellette, akkor megint megdobod egy kisebb összeggel, attól függ, hogy milyen játék, hogy ott is az állapot függő, de ha egy Time Crisis 1-ed van minden évvel együtt, akkor simán beleesel, hogy a 6-6,5 ezer forintos konzolod úgy abban az állapotában, amilyen van, így beleugrik a 12-13 ezer forintos kategóriába, mert van mellett egy ilyen pisztoly, meg egy Time Crisis 1. Ugye ezeknél a pisztolyoknál is nagyon sokat számít, ugye én 6500 forintos árat úgy mondtam, mert ezeket a pisztolyokat is dobozban értékesítették füzettel, hogy 6500 forint nyersen. Így. De ha netalántán lenne hozzá egy dobozod, amit kétlek, mert ezek kallódnak el a leghamarabb, de ha netalántán van egy dobozos ilyen pisztolyod, akkor simán a pisztoly 8-12 ezer forint környékén van, attól függ, hogy milyen állapotban van a dobozod. Itt nagyon sok függ az állapotoktól, de ugye, hogy érzékeljétek, hogy mennyit kell kínálnia egy ilyen konzolnak ahhoz, hogy 20-30 ezreket lehessen érte elkérni. Így, hogy van mellett egy ilyen pisztoly, még mindig nem értük el azt az árat, hogy egy PlayStation, egy használt PlayStation 3 árát kérhessük el egy ilyen retro konzolért, vagy egy PlayStation 4 árát, ami már, ha nagyon hánya vetett, ugye doboz nélküli ilyen 50 ezer forint, és nem a 4K-s modell, hanem a sima FAT, hogy érzékeljük a különbségeket. Nagyon sokat mellé kell tenni, de ha netalántán van egy ilyen pisztolyod dobozában, akkor nagyon sokat dobhatsz az értékén a konzolodnak. Mondjuk én örülnék egy dobozos verziónak, de örülök, hogy van egy ilyenem, ami nem igaz, mert két ilyenem van. És most kitérnék arra, hogy ha folyamatosan figyeled az online piactereket, vagy éppen a Facebookos Marketplace-t, akkor bele tudsz botlani olyan aukciókba, ami nagyon is anyagi szempontból megéri neked. Én a két fegyvert vettem 5000 forinté, szóval két ilyen Namco-s pisztolyom van. Ugye kiderült, hogy az egyik egy kicsit sántít, de már hál' Istennek meg lett javítva. Azt hittem, a vezetékével van baj, de nem a vezetékével volt baj, hanem a ravasznak a gombja, hogy húztad a ravaszt, az néha bennmaradt, és azért nem tudtad utána elsütni. Úgyhogy helyre lett hozva, a vezetéke sajnos sérült, így az a fegyver leesett sajnos annak a sérülésnek köszönhetően a 2500-3000 forintos kategóriába, de
még így is nagyon jó áron szereztem be a kettőt. Hogy úgy nagyjából kezdünk képbe kerülni, hogy is kellene áraznunk egy ilyen konzolt, és még mindig azon van a hangsúly, hogyha nagyon primőr konzolt szeretnénk értékesíteni, mindenféleképpen szükség van egy dobozra, és nem egy ilyen állapotúra. Ahogy látjátok, ő sem a legszebb, ragasztószalag, horpadás, hatalmas nagy. Sajnos, amit tartalmaz a doboz, az sem teljesen kielégítő. Ennek nagyon örülök, ez egy teljesen épp pak, mindenféle nyelvű leírás, stb. Még ilyen, jól látom, levelező boríték is van benne, megcímezve a PlayStation-nek és a Sony-nak. Viszont ennyi, meg egy ilyen hungarocell. Ezek nagyon sokat érnek, mármint úgy érnek sokat, hogy ha a dobozában vannak, így külön ne próbálj meg értékesíteni ilyesmit, mert egy, nem bírod úgy elpostázni, hogy ne törjön össze, kettő, meg nem fog senki megvenni egy hungarocell darabot 3-4 ezer forinté. Mindenféleképpen kell hozzá a doboz. Szóval a doboz állapotok is nagyon sokat jelentenek. Ugye ezek mellé még voltak benne zacskók, voltak benne egyéb demolemezek, és a másik, ami nagyon fontos, minden egyes doboz tartalmazza a gépen szereplő széria számot, és hiába ezzel a géppel vettem, már ugye ott bukta van, hogy ez egy 102-es modell, ez meg egy 102C-s modell doboza, és a széria szám, hogyha megnézed, hirtelen nem is tudom, igen, ennek az aljára van írva, azt hiszem a PlayStation X-nek vagy FET-nek ki, hogy hívja annak meg az oldalán vagy átulján volt. Itt egyeznie kell, szóval, ugye sokan ezt nem tudják, hirdetnek úgy PlayStation FET dobozába, és akkor így bele van hányva, hungarocell benne sincs, füzete benne sincs, csak így a karton doboz bele van dobva, nem fog tízezreket dobni rajta egy doboz, azért mert megvan, ha csak nem, patika állapot, hiába nincs benne a hungarocell, hogy itt karcmentes, törés, szakadás mentett, és ott egy kicsit változik az ár, de nem rúgja föl 10-20, esetleg 30 ezeres árkategóriába a dolgot. Na szóval, úgy nagyjából szerintem érthető a dolog, hogy hogyan is árazunk be, és mennyit is ér egy PlayStation X konzolunk, vagy egy PlayStation One konzolunk, ha a fiók aljáról bányásszuk elő. Szóval tartozékok, dobozok, kiegészítők, esetleges extrák, amik adhatóak, és állapot. Állapot. Kinek milyen inge van, úgy fogja magára venni, de megmondom őszintén, állapotban egy chipelt konzol olcsóbb kellene legyen, mint egy nem chipelt. Elmondom, hogy miért. A módosítások, azaz chipelt gépek, vagy esetleges softmódolt, ugye a PS2-nél, vagy a Dreamcast-hez is van valami lemez, ami írott a tolvas, de nem is akarok erre kitérni, szóval ha megvan piszkálva belülről, az már nem fedi le az originál állapotot. Egy chipelt gép nem ér annyit, mint egy nem chipelt. Az én szememben. De ha neked chipeltre van szükséged, akkor persze meg fogod érte adni azt, amit kérnek, viszont ha van egy chipelt géped és egy kazar írott lemezed mellé, nem fogod elérni azt az árkategóriát, amiben azt gondolod, hogy retro konzol, 130 írott játékkal, és ez 40-50-60 ezer forint. Mert ilyennekre is van példa, higgyétek el,
jót mosolygunk rajta, amikor ilyenek kerülnek föl bizonyos csoportba. Az írott lemez egy halom műanyag darab, amire nem legális szoftverek vannak írva. A csipelt géped meg egy olyan PlayStation, ami meg lett buherálva azért, hogy Olcsó János módjára írott lemezekkel tudjál játszani, szóval ez az értékén ront nem ad hozzá. Legalábbis az én értékrendem szerint, de valaki kifejezetten csipelt gépet keres, mert szintén annyira Olcsó János, hogy már nem bírja ki azt, hogy esetleg bemenjen egy használt üzletbe, használt játékos üzletbe. Akárhány használt játékosban voltam, mindig találtam 5-6-7-8 darab játékot, és nem volt veszett áruk, és nem teszem tönkre a retro konzolomat, amivel szeretnék még játszani esetleg, de ez megint, ez már az én részem. Ha csipet gépre van szükséged, és valaki 10 000-re hirdet, ne vegyél annyira csipet gépet, mert nem ad értéket hozzá, sőt abban is biztos lehetsz, hogyha elkezded nyúzni, már öregecske egy kicsit, meg fogja fingatni az olvasófejet, és akkor lesz egy darab jól kinéző műanyagod. Én általában, hogyha csipelt gépet szerzek és magamnak szánom, azaz, hogy felújításra, esetleg polc dekorációnak, hiába dekoráció akkor is működjön, kiműtöm belőle a csippeket, nekem nem kell, nincs rá szükségem. Oké, akkor még a lezárásképpen. Ahhoz, hogy bár most pechem van, mert pont egyetlen nagyon fontos tartozék hiányzik, de várjatok egy kicsit, mindjárt jövök. És meg is érkeztem, memóriakártya. Mint látjátok, ez egy PlayStation van memóriakártya, ugyanolyan sárgulással, mint a Joy. Ezek nagyon fontosak. PlayStation memóriakártya jó áron, ami eredeti 3-tól 5000 forintig tud elmenni, de a legfontosabb az, hogy ezekben is vannak limitáltak, az alapmemóriakártya is állapotfüggő, meg működjön, de nagyon fontos, hogy ez legyen, ez tényleg dob az értéken 2-3000 forintot. Szóval, mivel így végigvettük a tartozékokat, a dobozokat, a modelleket, így nagyjából tisztában lettünk azzal, hogy ahhoz, hogy nagyon magas árkategóriát lőjünk be egy PlayStation retro konzolnál, ahhoz patika, gyönyörű, dobozos állapot kell, hogy legyen, ami Magyarországon szerintem elég ritka, de ha otthon a fiókodból előbányászott PlayStation X-et szeretnéd értékesíteni, ahhoz meg elmondtam azokat a skilleket, ami alapján be tudod lőni, hogy milyen árkategóriát képvisel. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, kérek, dobjál rá egy lájkot. Ha hasonló tartalmakra vágynál, akkor légy szíves, nyomd rá a feliratkozás gombra, a komment szekcióba megírhatod, hogy legközelebb milyen konzolt szeretnél, hogyha esetleg beárazzak, hát ha tudok beszerezni, de fog majd készülni ugyanebből a típusból PlayStation 2-es verzió, mert abból is van Fat és Slim modellem, esetleg Xbox Classic, és még ki tudja, de szerintem jó ezeket a dolgokat tisztába tenni, szóval addig is legyetek jó. Sziasztok, Zsolti voltam, és ez itt a Konzolmajom Games. Ciao.